2003 mondjuk, és itt is vagyunk a második részen, és itt van velem most Bence. Húzd ide azt a szakomat. Itt van. Hányszor kezdted ide? De gyere le! Eléred? Add. Nem tudom tovább, gyere léte. És most Márkó le fog csúszni ezen. De remélem nagyon pofára esik. Kezdtél újat, vagy beköszöntél? Kezdtem olyat, hogy megköszöntöm. Jó. Ilyen győzös te se lesz. Jó van, én nem... Megtartod egy picit, csak egy picit. Hogy felmasz. Innen rá, menj már oda, és ráugrasz innen. Ne menj föl ide. Az a baj, túl messze. Te ráugrasz. Remélem pofára eső. Mit mutattál? Nem mutattam semmit. Nem mutattam semmit. Akkor az előbbiért visszakaptad. Jó, szevasz. Ennyi, bezárt a bazár. Most eljövök. Ha csúszok egyet még. Egyet csúszok, te úgyis videózol, hogy mit izélsz. Jó. Ezt még felvegyem? Aha. Pető itt erőszakoskodik. Hát erőszakoskodott apádnak, bazd meg. Kurva anyád. Jó, ezt nem láttátok. Kivágjuk. Nem vágjuk ki. Ne fogd meg ezt a szart. Hadd menjek föl én, te. Ez valami gumi. Anyád, ez locsolós slag amúgy a vége. Ez a locsolós slag. Megvan ez. Nem még. Ott van. Nem érek föl, gyere. Kezd közelebb. Ott van, Gazi. Várjál. Nekifutásból. Ez a necsúsz. Baszd meg. Add ide ezt a szaros telet. Ezt eléred? Jó. Aha. Hú, segítőzások vannak. Hozd már föl. Ez is szenvedés. Gyere előrébb. Nem tud tovább. Add. Add a gácsit. Akkor tudsz adni majd aprót? Mi itt vagyunk a Koronás Parkban, hölgyeim és uraim. Mit mondtál? Mulatás, jönni nyászba. Akkor adj egy kis aprót. Jó, de ma tartozom még egy 150-essel. Ott van Lili. Milyen neved már? Lög már ide azt a izést. Jó van. Add ide a telefont addig. A golyóval lenyeltem. Azt a kúra, miből van ez? Az egy locsolós mag, bezeg. Na beszélj, talán meg lenyelem a golyómat. Azt a kúra, az fájt. Süt a nap. Nem játszunk ilyen süt a nap. Ilyen buszmit. Jöttem az ezresre, várj. Add majd. Öt Tessék Márka videózni, én megyek múlva. Add a izét. 850 forintot. Ha megkapod. De most ki át izé. Elveszem azt, ugyan veszek. Én is akarok automatázni. Akkor majd akkor gyere, menjünk együtt. De most nem a két. Ahogy ugye elmegyek. De én is láttam, hogy már megy előre. Ott buzulnak. Ott a kis buzulmándok. A kettő Janka. Mi folyik itt gyöngyösen? Hát figyeljetek már! Mit csináltál? Ez YouTube-ra megy! YouTube meg a faszod a YouTube! Fússák! Fússák! Szegény Petya! Megúsztad! Jó, mindjárt 4:30. Akkor mindjárt jön az Atika. De az is labirintus. És meg kell keresni. Azt a rohadaját, elhívott a karom. Az itt nem az Ati. Bazd meg! Na, akkor szerintem ennyi lett volna a második rész. Itt volt velem Bence. Már mennyire jársz? 4:50. Hát az nem a második részen folytasd az Atika. Tudom. De akkor még el második. Tudom. De hol van az Atika? Gyere, Gála, lenyertem a
Attila, hogy most jöjjön. Ágya. Állítsd meg akkor. Állítsd meg, akkor várj meg. Sziasztok gyerekek! Attila vagyok. És itt vagyunk már nagy csúszdába. Igen, én. Na, menjünk föl. Most megyünk föl. Mindjárt csúszunk. Én itt csúszok. Gyere, Amás, följössz és egyből itt. Nézd. Amás, itt. Jó. Csúszunk! Menjek utána! Nehogy! Hülye! Most már megyek! Itt kell fölmenni. Igen, itt vagyunk a Koronás Parkban. Ahogy szerintem már előző videókban is mondták mások. Hát akkor megyünk. Mindjárt. És itt kész. Most jön ez. Atika, fogod fáztok? Nem. Fogod, ki van csak te? Aha, jön az Almás is. Igen, ott az Enikő, ott megy. Na hát megint. Csak most másik csúszdán fogunk lecsúszni. Ami egy kicsit dörbi. Igen, egy kicsit sokkal cifrább. De hülye! Normális vagy! Megyünk az ilyen ugrálós térhez. Itt van a Petya, akinek ha megint elment a golyójakon. Na, most jövök ide. Gyere, Márkó! Na, nézd, nem kell? Na, ide föl fogok mászni, és oda beleugrani. Hát amiben én nem tudtam, hogy formulában vagyok. Hú! Itt van Gágala Bence. Ó, bazd. Az nem íz össze. Milyen money? A money. Itt a Gabi. És ott van az a csúszda, amin az előbb lecsúszunk. Menjünk itt a labirintusba. Hány perces? 8 perc. Oké. Tudom. Szerinted hülye vagyok? Na gyerekek, mindjárt vége, még 2 perc. Már annyi se. Hát még ebből meg kicsavarodok, aztán vége. Na, itt a közepe. Most menjünk vissza. Erre. Hallott, Petya? Voltam a csúszdába és azt videóztam, geci. Nekem még van egy. Várjál, én is adom manit. Ugye? Vigye már! Itt a izém. Igen, most menjünk az automatához haverokkal. Hát ha nem várnak meg. Futás! Na és itt is vannak. Utolértkök. Megpróbáljuk váltani a pénzt. Hú, bazd meg a telefonom. Ó, gumicukor? Mennyi a gumicukor? 2,70. 2,70. Aha. Na szia, kiölik. Hát pont az 60. 2. Márkodi fogom, szerintem az egyet, a kólásat. Jó,
van órós tűz. Van mind? Van letelt a 10 perc. Akkor is meg.